Erre ébredtem, hogy ledarálták a kertemet. A kocsim az itt állt, a sarkon. Itt a szomszédba, az én autóm az itt állt meg. Ott a sövénynek a tetején. A másik autó, itt lebontotta azt a házat, az meg itt állt meg bent. Na, így néz ki a ház eleje. Innen eltűnt az egész sövény, minden eltűnt innen. A köcsög gyerek onnan jött, onnan. Ott van egy stop sign valahol, ott van, látod, egy stop tábla. Baszott megállni, jött szembe, jött erre, ott egy féknyom. De az nem fékezés, azt szerintem, hogy csúszott már az oldalán az autó. Ez nagyon rövidnek tűnik. Bement ide a kertembe. Itt a sövénynek, ott az egész sarokig sövény volt, ilyen magas sövény. Ledarált mindent, a sövény mögött ott állt a kocsim, ezt telibe baszta. Az én kocsim az röpült oda vagy 4-5 métert, ott állt meg. A csávónak a kocsija meg ott, a balugba. Most jött meg a Móni. Hello! Anyáiknak csinálok videófelvételt. Szóval a sövényt nem kell levágni. Mindent ledarált.